Sziasztok, én Adrián vagyok a D-Boy csapatból. Bocsi, hogy most innen jelentkezem. Csak mindent tudunk. Aztán ugye küldtetek kérdéseket. Én azokat ide felírtam. Doni is meg fog csinálni. Kezdem is. Ki a kedvenc énekesed? Robin Schulz. Mi a kedvenc zenéd? Robin Schulz felt akkon. Mini is kijön velünk. Na akkor ki a jobb videós? Lucky vagy Anfield? Szerintem Anfield, de kinek tetszik. Akkor ki a kedvenc focistád? Neymar. Mi a kedvenc színed? Narancssárga. Akkor mi a kedvenc filmed? Hát nekem a Rémálom az elmúltszában 2. Mi a kedvenc foci csapatod? Barca. Hány évesek vagytok? Én 12 leszek, Dani meg 13 jövőre. Aztán mi a kedvenc tantárgyat? Tesi és a rajz. Vagy szerelmet egy tárgynak? Hát én ezt most nem csináltam meg, de majd megcsináljuk. Közben jött a busz. Ha nagy leszel, lesz megtetoválásaid? Igen, én szeretnék párat. Mini, gyere ide! Ugye a Mini. Gyere ide! Gyere! Most miért mész? Gyere ide! Ott van ugye a Mini. Ráközelítek. Ő a Mini. Ő az öcsém, a Dominiké. Gyere ide! Nekem is van egy, őt úgy hívják Happy. Szia! Hello! Bocsi, hogy nem mutatom az arcomat. Szia! Azért, mert ugye most nem szeretném. Te Mini, felugrottál! És ugye nagy munkában vagyunk otthon. Aztán nézzétek oda a hátulról pár traktort, nem tudom, hogy látjátok-e. Kicsit arrébb megyek. Itt a vetésen állok. Jó, Mini, gyere ide!